szép estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfo nézőit. Ma egy könyvről fogunk beszélgetni, és egy hiteles embert hívtam meg, hogy bemutassa ezt a könyvet, egy olyan autentikus embert, akinek nagyon sokat köszönhet Székesfehérvár, Spanyárné Halász Szilvia. Tisztelettel köszöntelek. Köszönöm szépen én is a meghívást, és köszöntöm sok szeretettel a kedves hallgatókat. Nos, kérem szépen, Szabó Mária ajánlása rendhagyó módon, hadd olvassam fel röviden. Nagy öröm számomra, mondja a szerző, hogy a nagy sikerű első kiadás után megjelent a Magyar Nemesítésű Egynyári Virágfajták című könyvem második bővített kiadása. A könyvet az első kiadás részletes fajta ismertetésen túl kibővítettük 46 olyan fotóval, mondja ő, amelyek a fajták parki kiültetését és virágágyi felhasználását mutatja be, illetve kiegészült a kötet dr. Kovács Zoltán munkásságát bemutató életrajzzal. Na most erről fogunk beszélgetni. Kérlek szépen, hogy mutasd meg a nézőknek ezt a könyvet, hiszen ez valóban egy rendkívül fontos, és Székesfehérvár számára is fontos. Mielőtt azonban arról beszélgetnénk, hogy a Székesfehérvárnak tulajdonképpen, hiszen a könyv borítóján székesfehérvári képeket láthatunk, és másik nagyon sok gyönyörűséges képet, beszélgessünk Szabó Máriáról, erről a könyvről, hiszen ez egy, ahogy a nemes szándék és fantasztikus megvalósítás. Igen, tehát arról beszélgettünk egymással, Lajossal, hogy milyen jó lenne újra elhívni Szabó Máriát, hiszen volt már stúdiónkban vendég, mégpedig azért, mert 2013-ban kapta meg Fehérvár azt a díjat, és majd beszélünk Kovács Zoltánról is, ahogy említetted, hogy hiszen a könyvben ő Lóra is nagyon sokat, sok mindenről értesülhetünk, és 2013-ban a díj átvétele után ő volt itt személyesen. Tehát szerettük volna, hogyha ő eljönne, de ő azt mondta nekem, hogy az egész országban nem tud elmenni, viszont ő úgy gondolja, hogy az egész országban azért elterjedtek a magyar nemesítésű egynyári virágfajták, és ő mindenhol megkéri azt a szakembert, és nekem dedikálta ezt a könyvet, hogy beszéljünk Fehérvárról, hogy itt nekünk mit jelentett. Úgyhogy közösen elkezdtünk gondolkozni azon, hogy mi mindent jelentett, de először is szeretnénk ebből a szerénységéből Máriát, mert ő egy végtelen szerény valaki, azért egy kicsit, ha szabad méltatni az életét. Ő fiatalon már Debrecenben, a botanikus kertben, az egyetem botanikus kertjében igazgató volt, és akkor ismerte meg dr. Kovács Zoltánt, és 2008-ban fölköltözött Budapestre, és amikor dr. Kovács Zoltánhoz fordult, hogy hova menjen dolgozni, akkor Zoli bácsi azt mondta, hogy sehova nem mész, itt fogsz mellettem dolgozni, mert te vagy az a személy, aki ugyanolyan szemmel nézed a növényeket, és ismerlem az egész életedet, tehát nagyon alkalmas leszel arra, hogy a munkatársam legyél. És Mária azt mondja, hogy neki az életében ez egy csodálatos két év volt, hiszen Zoli bácsi haláláig 2010-ig együtt dolgozhattak, és ő ígéretet tett arra, hogy az elkezdett munkákat befejezi. Tehát én számomra ez egy nagyon nemes dolog, hogy igazából mindig háttérbe, de azért 2010-től már neki saját érdemei is voltak, hiszen 2013-ban arany minősítést ért el egy európai nemesítő versenyen, az Euroselect versenyen, ami egy nagyon nagy megmérettés, tehát ő tovább folytatta ezt a kutatómunkát, és saját fajtájával, egy bazsalikum fajtával, amit szintén lehetett látni sok éven keresztül a Petőfi parkban, ezzel a lila gömbbel ő egy arany minősítést elért, és az ő szervezésében ez az Euroselect konferencia, egy nemzetközi konferencia, Budapesten megvalósulhatott, ami megint nagy dicsőséget hozott Magyarországnak, és 2018-ban ment nyugdíjba, és a nyugdíjas éveit azzal töltötte, hogy
egy hiánypótló, tehát ez a könyv egy nagyon régóta várt könyv, megírta azt a könyvet, amiben, ahogy említetted, minden egyes fajtáról kép van, részletes leírás, ami azért nagyon sokat jelent, mert bármelyik szakember, aki tervez, vagy bármelyik lakó, mert arról is beszélgettünk, hogy ez nem csak kertészmérnököknek szól, tervezőknek, hanem a kertészkedés az nagyon sok embernek kiskortól fogva egész életük végéig lehet egy nagyon kellemes hobbi. Tehát kinyitja a könyvet, látja a növényt, és látja az összes, olvashatja az összes leírást, hogy mennyi magot kell elvetni, hogyan kell nevelni a növényt. Tehát jószerűen mindent meg lehetett tanulni. Igen, tőle. Meg tudunk mindent tanulni. Ilyen könyv nem volt, ahol ennyire jó minőségű képek, és ugye hadd köszönjem meg most Bácskai Gergelynek, hogy ő, amikor 2019-ben átvettük a díjkiosztó ünnepségen, ott volt polgármester úr a Virágos Magyarország díjkiosztó ünnepségen, és Bácskai Gergely személyesen is ott találkozott Szabó Máriával, és kérte Mária, hogy ő nyugdíjas lett, és szeretné majd a második, mert a második könyv kiadásba kerültek be ezek a képek. Van egy ilyen érdeklődés, hogy mutassuk be a városokat, ahol nagy számmal egynyári palánták jelentek meg a kiültetésekben, és akkor Gergő azt mondta, hogy persze, természetesen az ő képeiből fog küldeni, és tényleg nagy büszkeséggel láttam, hogy 5 kép is benn van. Azért az egész országból vannak fényképek a kiültetésekről, úgyhogy ő 18 óta ezzel foglalkozott, hogy megírja ezt a hiánypótló könyvet. A Gyümölcsös Dísznövény Kutató Intézetben végzett munkája nagyon-nagyon fontos volt minden egyes város számára, hiszen azt mi itt Székesfehérváron tapasztaltuk, hogy a vezetéseddel természetesen, de Székesfehérvár, ha úgy tetszik, megújult az elmúlt 10-15 évben. Igen, még visszatérve azt szeretném mondani, hogy említetted, hogy a kutatóintézetbe Mária és még Zoltán bácsi is idejében is, én hát ugye 79-ben végeztem az egyetemen, és én már akkor az akkori Kertészeti Egyesület vezetőjével, Kokis Tibóval személyesen akkor ismerkedtem meg Zoli bácsival, hogy kivitt a kutatási területeire, és ez a Budatétényi 12. kerület Park utcában levő kutatóintézet, ahol mi szakemberek bármikor mehettünk Máriához, ki voltak ültetve a palánták, ott mi készítettük a fényképeket, jegyzeteltünk, és a Mária minden évben konferenciát szervezett, 14-ben az a megtiszteltetésért, hogy Fehérvárról is lehetett képeket bemutatni, de folyamatos volt a kapcsolat, tehát úgy képzeljük el, hogy a kiültetésekről én minden évben rengeteg fényképet küldtem, hiszen egy kutatót az érdekel, hogy egy városban hogy valósulnak meg a fajták. Tehát Zoli bácsi, se ő nem maguknak nemesítették, hanem arra voltak kíváncsiak, hogy ezek a palánták, ezek a növények kiültetéstől egészen a fagyokig hogy viselkednek. És ezek a konferenciák arra voltak nagyon jók, hogy tapasztalatot cseréltünk, tehát az is egy nagyon jó és egy hálás, köszönjük mi szakemberek, hogy ezzel is foglalkozott, hiszen ha egész évben mehettünk megnézni a növényeket, akkor az nem egy időzített bemutatás volt, nem egy időzített kiállítás, hanem bízhattunk abban, hogyha majd mi is ilyen növényeket tervezünk közterületekre, akkor ezek a növények nem fognak csalódást okozni. Nem. És hát ugye nagy felelősség, erről már sokat beszéltünk, hogy közterületre tervezni, azért talán még nagyobb felelősség, mint egy saját kiskertbe, hiszen az adófizetők pénzéből kell gazdálkodni, ugye van egy költségvetési keret, és ezt be kell tartani egy kertészettel foglalkozó szakembere, hogy abból a pénzből mennyi palántát vehet, milyenek lesznek annak a minősége, tehát nem lehet csalódást okozni. Igen. És valóban ezek a fajták meggyőztek, és ezek a kiállítások, hogy bátran lehet alkalmaznunk, hiszen
magyarországi körülményekre vannak ezek nemesítve, és Zoli bácsi egész élete, ugye 86 éves korában halt meg, egész életében ő ezt figyelte, ezt vizsgázta, tehát nem egy most felkapott divatos fajtáról van szó, hanem egy hosszú évtizedek tapasztalatait osztotta meg velünk akkor is, amikor Zoli bácsi élt a kutatóintézet, és utána pedig Mária is. Ugyanakkor vissza kell, hogy idézzük Kovács Zoltán első jelenlétét, hiszen igen, az nagy büszkeséggel mondhatjuk, hogy 1996-ot írtunk. Igen. Ez egy felkészülés volt az Entente Florára, ami egy rendkívül rangos verseny, ha úgy tetszik. És hát beszélj erről az időszakról, hiszen igen, nagyon ez jó nagyon érdekes rá volt. Igen, ha hát azért biztos, hogy rajtam kívül nagyon sokan az emlékeznek, 96 azért nem volt annyira messze, hogy az ott élők, mert ugye a kiválasztott park, Zoli bácsi személyesen lejött, hogy említettem, Kokics Tibornak volt az az elképzelése, hogy ha már Magyarországra jön a nemzetközi zsűri, akkor 12 ország vett részt ebbe a versenybe. Mutassunk olyant, ami egy maradandó emlék lesz a zsűrinek, az és magyar. Egy 1100 éves évforduló. És ugye, mit mutathatunk? Hát mutassuk be, hogy van egy ilyen csodálatos nemesítőnk. Zoli bácsi személyesen részt vett, és nem csak a magán a zsűrizési napon, hanem nekem személyes élményem, hogy kiválasszuk azt a területet. És hát érdekes volt a választása, mert egy lakótelepi környezetet választott ki, a mostani Jávorotto tér, de úgy képzeljük el, hogy egészen elmentünk a lakótelepek lábáig a tervezéssel, akkor azért még ez egy nagyon inkább ilyen füves terület volt, abban az időben a kutyások ott szabadon elegették a kutyáikat, és ezt megváltoztattuk, és ez mind Zoli bácsi elképzelése volt, hogy milyen foltok legyenek, és ő tudta azt, hogy egy ekkora terület, azért ez egy hatalmas terület volt, hogyan lehet egymás mellé tenni az ő fajtáit, magasságban, színekbe, úgyhogy egy csodálatos látvány is volt, de emellett minden fajtáját szerette volna bemutatni. Tehát ez Magyarország bemutatkozása volt, hogy már akkor ugye Zoli bácsának nagyon sok nemzetközi elismerése volt, de mi első volt egy olyan bemutatkozás, hogy van egy magyar nemesítőnk, és mi magyarok, magyar fajtákat alkalmazunk. És hát utána, ez nagyon fontos utána volt. Pedig ezt folytatódott. Igen. Az ő útmutatása alapján a vezetéseddel. Igen, tehát miután, hogy említettem, minden évben egy szakmai tapasztalatcsere, hogy az egyes fajtákkal mit tapasztaltam, mit láttunk, a fenntartásban milyen tapasztalataink voltak, és azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon valóban beváltak azok az előrejelzések, hogy fagyokig virágoztak az egynyáriak, tehát abban az időben ezen a területen csak egynyári kiültetések voltak, tehát nem cseréltük ugye egynyárinak a nevébe, ahogy benne van, és ahogy általában használják a kiültetéseknél, amikor már elfagynak, akkor helyette árvácskákat, de itt ezen a területen sok éven keresztül csak egynyári beültetés volt, és akkor tapasztalhattuk azt, hogy egészen a fagyokig virágoznak, tehát fantasztikus virághozama rendelkeznek ezek a magyar fajták, nem veszítik el a színüket, tehát azért 1996-tól tapasztalhattuk, hogy hogyan melegszik a városunk, hogyan lett egyre több erős napsütéses napok. Ez is egy érdekes tapasztalatcsere volt, hogy azt már ugye a Petőfi parkba tapasztaltuk azokat a nagyon melegeket, hogy megmaradtak a színek. Tehát amiket Gergő fényképezett, azok a tűző legnagyobb melegbe augusztusban készült fényképek, és ott is ugyanúgy vibrálnak a színek. Amit még tapasztaltunk, és ami érdekes volt 96-ban, hogy nagyon megszerették az ott lakók, és nagyon örültek, és nagyon vigyáztak, és amitől attól féltünk, hogy majd mi lesz a kutyásokkal, nem, a gazdák. Tehát a szép környezet,
az azonnal meghozta azt a hatását, hogy vigyáztak az emberek, és nagyon szerették azt, hogy egy ilyen gyönyörű környezetbe. Zoli bácsinak pedig onnantól fogva már volt egy olyan referenciá, és utána, hogy milyen jó egy lakótelepi környezetet, hogy lehet szépé, színesebbé tenni, és utána pedig már az országban nagyon sok helyen mi is kaptunk meghívást, Budapesten nagyon sok olyan lakótelep, hasonló környezetben megjelentek, és ahogy nézegettem a régebbi fényképeket, hány helyen tartott Zoli bácsi utána, és nagyon sokszor valóban lakótelepi környezetben. Ez szakmai áttörést jelentett egyébként? Én azt gondolom, hogy ez egy biztonság, egy igen, kilépett már akkor a kutatóintézet falain kívül, egy ilyen nagyszabású beültetés, ahogy említettem, hogy azért ez egy elég nagy terület volt, és Pollák Erika, aki a Virágos Magyarországnak a megalapítója volt, ő mindig, és hát nagyon hosszú évtizedeken keresztül a vezetője, ő mindig úgy emlékszik erre vissza, hogy valóban ez egy nagyon jól sikerült bemutatkozása volt Magyarországnak, és onnantól fogva, aki a könyvet lapozza, látja, hogy hogyan terjedt az országba, és nagyon ajánlom azt, amit én is ezzel a könyv kapcsán egy virtuális sétára hívom a kedves érdeklődőket, hiszen a könyvben számtalan kép van az ország különböző részéről, különböző kiültetések, és talán ebből, hogyha szabad kettőt megemlítenem, a Főkert, aki, ugye mindenhova hívják a lakosságot is, tehát lehet tervezni, hogy bárki elmehet, ez a Margit-szigeti bemutató, vagy a Gellért-hegyi bemutató, ezeket akár úgy, hogy Szabó Mária vezetésével, ő is sokszor ott van, vagy a Főkert szakemberei vezetésével, meg lehet tekinteni ezeket a beültetéseket, ezek azóta is vannak, és akkor még meg szeretném említeni Csemőt. Csemőt pedig azért, mert Zoli bácsi, dr. Lakos Roland polgármester úr meséli, és erről is egy nagyon érdekes kisfilmet lehet megnézni, hogy Zoli bácsi leköltözött Csemőre, hiszen az egyik fajtája, a bársonyvirág, vagy büdöskének hívjuk, van egy ilyen fajtája, hogy csemő, és csemő, homokos a talaj, Zoli bácsi ott nemesített, nézte azt, hogy hogyan viselkednek a növények, és ők már kétszer részt tudtak venni, 98-ban volt az első nemzetközi megméretés, és most pedig 2019-ben a nemzetközi versenyen, és halála után polgármester úr egy gyönyörű emlékparkot létesített Zoli bácsi emlékére, akkor ott a kedves felesége volt az, aki átadta egy kopjafát, egy csodálatos parkot, képzeljünk el, ahol ápolják Zoli bácsi emlékét, mint díszpolgárnak az emlékét, és 2015 után, már 2018-ban jól emlékszem, bejelentették azt az örömhírt, hogy a fajták magtermesztése megoldódott. Ez azért minden évben egy kockázat volt, és nagyon sokat segített ebbe Mária, hogy biztosan megkapják azok, akik szeretnék, gondoljunk el, hogy amikor 100 000 vagy 200 000 egynyárit vesz egy város, nagyon fontos, hogy biztosan megkapják a magokat, azok a termesztők, akik magtermesztéssel foglalkoznak, és ez is megoldódott, hiszen a marosi fa és kora csemőn fölvállalta azt, hogy biztosítja ezeket a minőségi magokat. Ez is egy jó hír, oda is minden évben vannak kiállítások, értekezletek, oda is nagyon szeretünk járni, és ezt is tudom ajánlani, aki meg szeretné ismerni a magtermesztést. Jöjjünk vissza Fehérvárra, még pedig azért, mert a személyes szakmai pályafutásod is kötődik nyilván
Kovács Zoltánhoz, annál is inkább, hiszen azt tudjuk, hogy halála után 2 esztendővel alapították meg a Kovács Zoltán díjat, igen, és másodjára a Főkert után Székesfehérvár nevében te vehetted át ezt az elismerést. Én azt gondolom, hogy ez megerősítést jelentett mindenképpen. De azért egy kicsit beszéljünk arról, hogy a te saját szakmai pályafutásodban mennyire adott, mennyire volt előny, hogy Kovács Zoltán munkásságát betéve ismerted, illetve azokat a szakmai alapokat, amelyeket ő honosított meg? Hát nagyon-nagyon nagy segítség volt, ahogy említettem, tehát személyes kapcsolat. A Kertészeti Egyesülés nekem a pályakezdéstől, aminek Kokis Tibor volt, ahogy említettem, a vezetője, egy nagyon nagy biztonságot jelentett. Tehát abban az időben a szakemberek egymásnak, pedig akkor még nem volt semmiféle online lehetőség, csak személyes tapasztalat. Tehát azt jelentette, ha valakit valami érdekelt, elment oda, ahogy említettem, én is személyesen láthattam Zoli bácsi munkáját, akkor minket meggyőzött nyilván ez a 96-os év, és utána folyamatosan kiterjesztettük nem csak ezen a területen, hanem az ország, vagy a, bocsánat, a város többi virágágyába is, tehát valóban Palotaváros, többi nem csak a Petőfi Park, hanem más parkokban is. Egyre több és mennyiségben használtuk akkor már ezeket a fajtákat. És mindegyikről megosztottam a véleményemet Szabó Máriával, hogy mi a véleménye, ő hogy látja. Tehát volt egy ilyen együttműködés. Tehát én számomra eleve az élete Zoli bácsinak, az, hogy valakire ugye 4 éves korától, ahogy írja, a botanikus édesapja milyen hatással volt, és egész életében azt a munkát tudta végezni, amit szeretett. Nyilván nagy hatással volt, és hát a nemzetközi elismerések pedig nem csak az én személyes vagy a szakmabeliekét, hanem hogy ő Amerikába, Európába is egy elismert szakember volt. Ezek nyilván hatnak rám is, nem csak rám, hanem akár az olvasóra is, hogy egy nemesítő munka milyen csodálatos életpálya. Hát, ha lesz olyan az érdeklődők közül, aki azt mondja, hogy ezt az utat szeretné választani. Igen, hát ez egy nehéz út, viszont eredményes. Bár ehhez elkötelezettség, és mindenek előtt nagyon komoly szakmaiság szükséges. Igen, nagyon nagy elkötelezettség. Igen, hát az Entente Floral Europe versenyek, ugye aznak te vagy az édesanyja, úgy tetszik itt Székesfehérváron, a Virágos Magyarország versenyeknek nem különben. Ezekben a sikerekben nagyon fontos szereped volt, viszont nyilvánvaló, hogy az alapokat biztosította az, amit elkezdtél 96-ban. Így van, nagyon nagy lehetőség volt, hogy a város vezetése, azért ugye beszéltünk a költségekről, minden évben eldönti, hogy mire tud pénzt szánni, és ez egy kertész szakembernek, mint nekem, ez nagyon nagy öröm volt, hogy ilyen feladatokat kaphattam, hogy hogyan lehet egy lakótelepet, vagy bármilyen kiültetés feladatot, hogyan lehet úgy szépíteni, hogy a lakosság visszajelzése, mert ebbe a munkakörbe azért a lakosság véleménye nagyon fontos volt, és a városvezetése úgy döntött, és ugye emlékszünk arra, hogy 14 előtt meghozták azt a döntést, hogy a Petőfi Parknak az a része, ami korábban csak egy füves terület volt, nem lesz beépítve, hanem polgármester úr azt a döntést hozta, hogy lehet egy pihenőpark, és abba a pihenőparkba helyet kaptak a virágok. És 2013 után személyesen, 14 nyarán személyesen itt volt Szabó Mária, akkor megmutattam neki, hogy mi a véleménye, akkor már lehetett tudni, hogy a Jávor Otto térnek majd új funkció lesz, hogy mi a véleménye, hogy erre a területre tennénk át ezt, mert mindig úgy emlékeztünk erre
a 96-os területre, hogy egy ilyen bemutató park, hiszen ha lakosok jöttek hozzám érdeklődni, hogy melyik fajta micsoda, sőt, még azt, akkor azt elmondta az ember, bemutatta, még volt olyan, aki, ahogy említettem, fagyokig ott voltak a virágok, magot szedett, az is meg volt engedve, természetesen hát úgyis elfagynának a növények, miért ne vigye haza a magokat, és akkor ő azt mondta, hogy nagyon szép lesz ez a terület, tehát ő nagyon örült ennek, hogy egy ilyen, ahol nagyon sok ember megfordul, tehát egy bemutató park az hol jó, hogyha nagyon sok ember láthatja, ha autóval közlekedünk, akkor is, de aki gyalog sétál, akkor is, tehát ennek a parknak a kiválasztásában ő azt mondta, hogy helyezzük akkor ide, és onnantól fogva 15-től, mert ugye 14 őszén lett kész a Petőfi Park, 15-től pedig, hát amíg én terveztem, ugye 19-ig, én ezt úgy gondoltam, hogy maradjon, hiszen bevontunk akkor már, talán emlékeznek sok éven keresztül az Aranyás iskolával, gyerekekkel ültetéseket végeztünk, nagyon szerették, nagyon érdekelte őket, és utána láthatták ezt a beültetést, és tulajdonképpen az Aranyás iskola közelsége miatt még a Jávorotto parkba 2014-ben a nyugdíjas klubbal csináltunk egy olyan beültetést, amikor ugyanazt a kiültetést, amit máskor szakemberek szoktak, bebizonyították a gyerekek, hogy egy irányítással az iskola kertészmérnök vezetőivel ők is meg tudják csinálni. Ez egy csodálatos és fantasztikus út, és nem csak Kovács Zoltán, és nem csak Szabó Máriáé, aki ezt a könyvet jegyzi, hanem a tiéd is. Én azt gondolom, hogy ezért jó Székesfehérvárinak lenni, hiszen a parkjaink, a Jávorotto tér, az Icsi-liget, a Petőfi Park, és hadd tegyem hozzá büszkén, hogy ma már a lakótelepi 10 emeletes, 4 emeletes házak árnyékában is olyan fantasztikus kertekkel büszkélkedhetünk, hogy jó körülnézni, és jó Székesfehérvárinak lenni. És ezt köszönöm én meg neked ezúton is, illetve köszönjük ezt a könyvet, és bízom benne, hogy nagyon sok kertészkedni vágyó, vagy eddig is kertészkedő ember számára ez egy fontos adalék lesz. És köszönöm szépen, hogy megtiszteltél. Köszönöm szépen, még ha elfeledkeztünk véletlenül az óvodásokról, akkor nagy szeretettel ajánlom, hiszen az óvoda vezetőkkel egy nagyon jó kapcsolatot sikerült kialakítani a mesés kiskertek kapcsán, és most nekik is tudom ajánlani, hiszen ők is már régóta vágytak egy olyan könyvre, amiből képek alapján megmutathatják a gyerekeknek, és közösen kipróbálhatják ezeket a növényeket. Igen, hát övék a jövő. Így van, nagyon fontos. Nos, kedves nézőink, ez volt az Agrárinfo, maradjanak továbbra is velünk. Virágos, szép napokat kívánok mindnyájuknak, viszontlátásra!